Sziasztok! Ismét Dancos vagyok, és ez a Minecraft Dancos kalandja 7. rész. Na, közben meg már átköltöztem ide, legalább már nem kell szenvednem a másik házra. Ki is raktam a táblára. Egyet ide, és itt van Dancos háza. Csapoltó, az még mindig van. Még megvan a bányám. És mindegy. Egy fűblokkból olyan izgalmakat lehet csinálni. Megmutatom. Kész. Ugye milyen izgalmas. Na mindegy. Megmutatom belülről is. Távolra. Majd azt írjátok kommentbe, hogy legyen a teteje. Ezt eldönteni nem tudom. Még mindig itt vannak a cuccaim. Narancsárga festék is itt van. Itt van a gyémánt, 2 gyémánt, és itt van kenyér, kaja, minden. Most átállítom magam. Beállítások könnyűre. Mert így nagyobb izgalmak is lesznek. Azonnal nem kell. Au. Dancos. Monkey. Ja. Na kész. Dancos monkey-ja. Ez kicsi, ez olyan, mint egy kicsi vár. Ja, tudom, mint maradt ki. Ablakot azt kellene ide is raknom. Hol lett az ablak? Nem tudom. Ja, de itt van. Üveg. Inkább átragom úgy, ahogy szerintem ti is szoktátok. Defaultba. Így egyszerű minden. Visszajátékban ám itt tök jobb. Erre a kőre már úgyse lesz szükségem, mondjuk így lassan töri. Úgyhogy ezt ide rakok egyet. És ide is rakunk 2. 1, 2, oké. Meg ugye vannak vastucaim, látjátok, nem? Tök jó szerintem ez az egész. Tök jó. Na. Ez ide nem kell, mert nehogy beugorjon nekem ide egy creeper. Azt az meg itt fölrobban. Ezt minden tönkre tesz. Na. Én addig most leszek egy kicsit ilyen Pokerman. Inkább Batman. Szerintetek oda át tudok ugrani? Hát, kipróbálom. Jó, tudom, szerintem se. Oh. Ennem kell valamit. Együnk gombaragút. Finom volt. Ne ennyire már betál. Van gombám úgy. Hát nincsen nagyon. Ja, nincsen egy se. Hát ez szívás. Na. Most tényleg Batman leszek.
Tudom, mit akartam. Vödröt. Most, hogy így a víz itt van. Szembe jutott, hogy vödröt akarok csinálni. Van egyáltalán vasam? Azt hiszem van. Ja, 35 kell 3. Hozzá. 1, 2, 3. Vödör. Elálcázom inkább igen a házam. 1, 2. De előbb szedek vizet. Na. Ugorjunk bele a vízbe. És pont a szélére esek. Na, de legalább ez örök vízforrás. De ilyen pehet. Pont a szélére esek. Szegény én. Na mindegy. Hagyjuk. Hagyjuk magamat. Nem kell annyira sajnálni. Mondjuk kétlem, hogy sajnáltok. Jó hamar le lehet szedni ezt a lombot így. Itt csak 43 van. És leestem már megint. Komolyan mondom. Belepusztulok. Egyszer ebbe az esésbe. Az egyszer biztos. Ez jó, az egyszer biztos, hogy egyszer belepusztulok a esésbe. Itt maradt a utolsó lombja. Itt a videóm vége, sziasztok!